kőbányai pincerendszernek van egy mindenki által látogatható része, ami elég ismert, de ezen kívül még sok kisebb-nagyobb föld alatti rész található a kerület alatt. A legtöbb le van zárva, egy részük be van omolva, van amelyik pedig máig feltáratlan. A térképeket böngészve feltűnt egy nagyobb, különálló terület, ami nem csatlakozik a többihez. Ez a rész valószínűleg a polgári serfőzőhöz tartozott, amit nagyjából 20 évvel ezelőtt bontottak le, azóta feltehetőleg nem sokan jártak ott. A lejáratnál egy körülbelül 20 méter mély aknát találtunk, ahol egy rozsdás vaslétre vezet le a mélybe, ami a felső szakaszon még viszonylag járható. 10 méterrel lejjebb egy alagút csatlakozik hozzá vízzel elárasztott helységekkel, ahova egy másik alagúton át egy vaslépcsőn lehetett lejutni a közeli villából. A pincébe vezető létre alsó szakaszát megette a rozsda, és néhány létrafog hiányzik is, ezért a leereszkedés csak kötéllel ajánlott. Innen lehet elérni a pince plafonját, ahonnan további 6 métert kell egy imbolygó korhadt falétrán lemászni, ami egy asztalon áll, tehát a megközelítését senkinek sem ajánljuk. Lássuk hát a pincerendszer sötét oldalát. Ha egyszer, akkor hagyjad a faszba. Lemegyek a izé nélkül, csak a kötélre. Hát szerintem legyen nálad minden, mert ez para. És az a baj, hogy a létrás résznél már nincs fogás, tudod, csak a létra. És láttál valamit? Hát baszott nagy.